Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. A három kérdőjeles jóslás, mi az ő gondolata, hogyan érzi magát, és mit fog tenni. Mielőtt kivetném a kártyákat, felhívnám a figyelmeteket arra, hogy van egy új videó a csatornámon, ami ugyan nem naponta jelenik meg, de ha látom a horoszkópban azt, hogy valami fontos lehet számotokra, akkor készítek erről egy videót, és ez mindig egy nappal előtte jelenik meg. Így tudjátok azt, hogy mi várható a következő napon, mire kellene odafigyelni. A következő videó november 19-én fog megjelenni, és beszámol arról, hogy illetve én számolok be arról, hogy mi történik november 20-án. És most megnézzük azt, hogy mit üzennek a kártyák. Az ő gondolata, mi az ő terve. Ez a kép utalhat külföldi kapcsolatokra, de mivel megjelennek itt az egerek, eltávolítják ezt az utazást, vagy ezt a kapcsolatot. Ahol az egerek vannak, ott felfalnak valamit, és akkor az már nincs ott. Tehát az egerek el tudják ezt a szemét távolítani. Ha én ránézek erre a képre, nem biztos, hogy itt egy külföldi szeméről, vagy egy idegenről van szó, hanem néha én úgy érzem, hogy van valaki a környezetében, aki maszkot visel, aki kosztümöt visel. Tehát nem mutatja ki nyíltan a szándékait. Ez lehet egy férfi, ez lehet egy nő is. De ezt a kapcsolatot az egerek eltávolítják. Hogyan érzi magát? Itt látható ez az ablak, ezek a lehetőségek kinyílik számotokra, ez az ablak. Itt az ideje ennek, és látható ez a papírtekercs, ez lehet egy szerződés, vagy lehet egy hír, és ő érzi, hogy lesz kapcsolat újra kettőtök között, sőt, ő találkozni akar veled, közeledik hozzád. A háttérben ugyan megjelenik ez a híd, ami utal egy átmeneti időszakra, amikor nem úgy történnek a dolgok, mint a múltban, hiszen az egyik partot már elhagytátok, de még nem értétek el a célokat, hiszen a másik part még egy kicsit messze van, kell a türelem. De itt látható a lehetőség, itt ez a homokóra jelenti, hogy most indul valami, eljött ennek az ideje. És mit fog tenni? Itt a gólya jelenti a változásokat. Tehát sok minden változik a környezetetekben, vagy ami kettőtöket illet. Ez a változás lehet egy költözködés is. Itt látható a hamisság, sőt, ez a ravaszróka ellop valamit, tehát itt tényleg még lopásról is szó lehet. Itt is látható, hogy ez a személy kosztümöt visel, de ő rájött arra, hogy valaki becsapja őt, vagy ellopott tőle valamit. Ez nem biztos, hogy pénz, ez lehet az ő ideje, vagy az energiája, hogy valaki kihasználta őt. Itt lesznek változások, a gólya jelenti ezeket a változásokat, és mivel rájött arra, hogy valaki itt pletykálkodik a háttérben, megjelenik a hamisság, akkor ő erről be fog számolni. És mi köt össze benneteket?
A lilium virág, ez nagyon szép, mert jelenti a szép gondolatokat és tiszta érzelmeket, amit ez a lilium virág még jelenthet, ezek a szexuális témák. Lehet, hogy megvan ez a testi vonzalom is kettőtök között. Itt lehetnek utazások, külföldi kapcsolatok, de az is lehet, hogy valaki kosztümöt visel, nem mutatja ki azt, hogy mit akar. De az egerek eltávolítják ezt a helyzetet. Mivel itt látható ez a tolvaj, a hamisság, itt a háttérben a pletyka, ő rájön erre, megváltozik a helyzet, tisztítja ezeket a dolgokat, és őszintén beszél veled erről. Lesz egy hír, megvannak a lehetőségek, közeledik hozzád, találkozni akar veled, ez a közeledés lehet egy testi közeledés is, amire a lilium virág is utalhat. És ez volt a 3 kérdőjeles jóslás. Kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!